Csökken az adó és a bürokrácia, megnyílnak az új pályázati források. Többek között ezekről a témákról tartott sajtótájékoztatót Farkas Sándor országgyűlési képviselő. Fontosnak tartotta, hogy idén a változásoknak köszönhetően több marad a családok pénztárcájában. A kormány 2016-ban olyan intézkedéseket vezet be, amelyek könnyítéseket hoznak mind a családok, mind a vállalkozások életében. Korábban is azt mondtuk, a költségvetés és az adótörvények elfogadását követően, hogy 2016 az adócsökkentésével lesz. Hát ez elsősorban a SZIA adócsökkentésben az 1%-os adócsökkentés, ami minden családot nagy mértékben érint, ami egy óriási előrelépés szerintem. Ezt követően természetesen azok az áfa csökkentések, amelyeket már a társadalom is mindannyian éreztük, hogy olyan plusz terheket rólt az itt élő emberekre, itt akár a sertéshúsáfára gondolok, ami most már úgy gondolom, hogy mindenki számára hozzáférhető, ez a Magyarországon legkedveltebb húsféle. Emellett természetesen fontos még a tejnek, a folyótejnek, az áfájának a csökkentése, ez remélhetőleg az elkövetkezendő, talán mondhatnám azt, hogy rövid időn belül megtörténik. Természetesen abban az esetben írja el célját, hogyha ez a fogyasztói árakban is megjelenik, akkor mintegy 20-25 forinttal olcsóbb tejhez tudnának jutni a tejfogyasztók, illetve egy nagyon nagy segítség lenne azoknak a gazdáknak, gazdálkodóknak, akik tejtermeléssel foglalkoznak, mert ma minden liter tejen általában 25, de talán 30 forint veszteséget könyvelnek el. Ez már azt a határt eléri most már második éve, hogy gyakorlatilag nagyon sokan gondolkodnak abban, hogy ezt a fajta tevékenységet, mint a tejtermelő szarvasmarhatenyésztést felfüggesztik, vagy talán meg is szüntetik. Ezt el kell kerülni feltétlenül, ez nem lehet célja senkinek sem. Tehát ezek az áfa csökkentések az, ami nagyon fontos az SZIA, és utána azok a család támogatási pontok, a családok otthonteremtési programja, ami az 1, 2 és 3 gyermekes családoknak nyújtanak nagyon komoly kedvezményeket. Nem csak a házépítésnél, az ingatlanvásárlásnál, az ingatlanvásárlások áfa értéke is 5%-ra csökkent, tehát ezek mind-mind arról szólnak, hogy minél több családot alapítsanak a fiatalok, illetve minél több kisgyermek szülessen, és a társadalom előregedését próbáljuk féken tartani, próbáljuk egy olyan szintre visszahozni, ami hosszú távon a magyar társadalomnak 40-50 év múlva is egy biztos alapját képezik azok a fiatalok, akik majd azután, vagy most vagy azután fognak megszületni. Ebben a támogatási rendszerben nagyon sok olyan kedvezmény van, amely korábban nem volt, illetve visszaállításra került a 2002-ben megszüntetett, kormányváltást követően megszüntetett intézkedések, illetve el szeretnénk kerülni azt is, hogy nem szeretnénk ezeket a családokat olyan lehetetlen helyzetbe kergetni vagy juttatni, mint amit a szociálliberális kormányzat tett a devizahiteleknek a megvalósításával, vagy a devizahiteleknek a bevezetésével. Most ezek a hitelek 3%-os kamatozású hitelek, amik rendkívül kedvezőek a mai gazdasági életben is. Tehát mi ezeket a támogatásokat úgy gondoljuk, hogy nagy mértékben a magyar embereknek, a magyar családoknak, a magyar fiataloknak fog szólni. Csökken a bürokrácia is, egyszerűbben, olcsóbban lehet az ügyeket intézni a kormányablakokban, illetékek szűntek meg, emelkedik a minimálbér és a garantált bérminimum összege, és több területen is bérkorrekciót hajtanak végre. A vállalkozásoknak új pályázati források nyílnak. Hát a településeknek önmagában a topos pályázati lehetőség van most első körben itt meg, ezek a megyei leosztásról fogalmazhatok így értékek. Itt ebben is több olyan program fut, ami most nem kívánom itt ezt a 7 vagy 8 programot végig felsorolni, ami egyértelműen a településeknek az infrastruktúráját is tudja fejleszteni, és ezek jelentős részben, vagy mondhatnám azt, hogy kivétel nélkül a helyben élő lakosságnak a jobb életkörülményeit tudja megteremteni, a Zöldváros programtól kezdve a különböző részben és útfejlesztésekig, amik már egy másik programba is indulnak, ami kiegészíti a kettő egymást. Tehát ezek mind azok, amik a önkormányzatok által már előzetes egyeztetés után a megyei közgyűlés és a megyei
mondhatnám így operatív csoport is magáévá tett, és ezek a programok így el tudnak indulni. Ebben én a választókörzetben nem látok különösebb nehézséget. Többé-kevésbé mindenki megtalálja benne a számítását. Itt most már az önkormányzatokon lesz a sor, amikor ezek a pályázatok kiírásra kerülnek. Erre tudom, hogy készülnek az önkormányzatok, pályázati csapataik vannak, akiknek nincs, azt a megye tud külön biztosítani, tehát ebben már eléggé előre haladott állapot van. Természetesen ezek a programok, mikor megnyílnak, akkor lesz majd ennek igazán látványos lépése, és majd amikor a beruházások, a fejlesztések valóságban effektíven megindulnak, akkor fogjuk érezni ennek a programnak a hatását. Az országgyűlési képviselő felajánlotta segítségét is a településeknek a pályázatok minél jobb kihasználásához.